Ez most valami rossz vicc, ugye? Nem létezik, hogy világban ilyen jó cuccok legyenek. Hogy mi? Mi? Azt... Na jó, fixre meg fog dögleni ez geci. Mi a kurva? Ez mi? Bazd meg. Átgyalunk oda és mértékes cuccok vannak. Understood. Vannak itt, ahogy hallom. Remélem nincs itt vége. Van és hamar megölöm. Díg, ott van egy négyel. Megpofazom egy kicsit. Kapta a headit. Hogy gorul ne ott? Kapasz. Még egy hullna. De nézzük be. Valami értékeset. Please. Please. Jó, az egy questes item. Az is jó tudsz. Nézzük. Na jó. Ez nem létezik, geci. Ilyen nincsen. Két értékes kulcs meg egy kamera, ami 75 000-et ér. Adjuk már. Ilyen nincs. Valaki jön. Mi van vele te? Ketten se bírtok el velem? De amúgy ez egy player volt a másik, tesó. Lol. Az úgy oké. Remélem nem jön senki más. Mert akkor itt tényleg jó cuccaim lesznek. A rigetos viszem. Ezt nem tudom. Gyorsan elbújjunk, mielőtt hopp, lőtt valaki rám. Ó, van. Hol a gyászból néz? Ott van a tetőn. Mi a... Jó, legalább meghalt. Hogy a gyászból lehet oda feljutni? Én gondolom, szkev aztán felszponolhat. Nincs itt senki. Nincs semmi kinyitva. Ott egy játékos, hogy mi gyászoz. Szerintem az raider. Talán már, na végre. Csak nincs jó cucca. Nézzük, mi van ebbe a szobába. Semmi, kurva jó. Semmi. De semmin kívül túl sok nem volt. Ez nem sikerült. Na az. Ott ég.